Szóval kis lyukat sokan meg akarnak baszni, alacsony a 160 centis, és sokan a 160 centisnek a kis lyukát akarják baszni. És az a legalja rész, ott mutatja, hogy az a legalja, amúgy vasorú bábának elemezik, és akkor metál akarja megbaszni a sok metál a kis lyukat, metálja, ott nyilván az, és akkor sárkány lejjebb, és akkor ez a vasorú bába lejjebb borul. A sárkány extrán azt akarja, hogy ez legalja, és akkor van az a rész, hogy pöttyösösre dörzsöli azt. Azzal. Nyi.